Jó, tehát amikor Szilárd megkérte erre az előadásnak a megtartására, akkor én csak annyit adtam le ebből, hogy természettudományos emlékek Zala megyében, ez kissé félrevezető lehet így önmagában. Tehát nem azt fogom bemutatni, hogy Zala megyében milyen természettudományos emlékek találhatóak, hanem csak egy programjavaslatot szeretnék nyújtani arra vonatkozóan, hogy ezeket az emlékeket próbáljuk meg összegyűjteni. Na most Zala megye az eléggé szerény természettudományos emlékekben, különösen csillagászatiban, 2 példát, vagy talán 3 tudnék most hirtelen mondani, nem vagyunk olyan helyzetben, hogy csak a csillagászatra koncentráljunk, mint például a Vas megyeiek, akiknek ott vannak a Gotthárd fivérek, és ott van a Herrényi Obszervatórium. Nem vagyunk olyan helyzetben, mint a Heves megyeiek, akiknek ott van Egerben a csillagásztorony, amelynek a tervezője Hell Miksa volt. És főleg nem vagyunk olyan helyzetben, mint Budapest. Így lépek tovább, vagy nyíllel? Yes. Space. Hoppa. Így. Megy. Viszont cél lehetne az, hogy próbáljuk meg dokumentálni, hogyha éppen a megyében járunk, folyamatosan a megye természettudományos emlékeit. Egy fényképpel és egy hozzá kapcsolódó leírással. Na most persze először is meg kellene határozni, mit gondolunk természettudományos emléknek. Én itt felsoroltam pár dolgot, lehetnek ezek épületek, műszerek, akár művészeti alkotások, kiemelten fontos írásos dokumentumok, egyes személyeknek a szülőházai, lakóhelyei, munkahelyei, de lehetne még mondani iskolákat. Jó kérdés, hogy lehet-e ebben a körben szellemi produktumokról beszélni és emlékekről. Nekem ilyen nem jutott eszembe, ami konkrétan Zalához kötődne, de elképzelhető, hogy van, ami esetleg megjelent publikáció formájában, és talán még szerzői jogok nélkül, a szerzői jogok sérelme nélkül ez közzé is tehető volna. Na, minden esetre kiindulásként kezdjük a csillagászattal, aminek köze lehet a csillagászathoz. Itt a múltról beszélek, tehát nem beszélek arról, mint csillagászati emlékről, hogy nekünk már van automata csillagvizsgálónk, vagy legalábbis majdnem működik, vagy Becsehelyen van csillagvizsgáló, hogy a 407-es udvarán nem is tudom, hogy még áll-e az épület, már nem is áll, az áll. Tehát én ezeket mondjuk nem sorolnám ide, de napórákról és templomokról beszélhetünk, mint olyan alkotásokról, amelyek csillagászati tudást feltételeznek. Itt van egy nagy szerencsénk, ugyanis nem kell gyűjtőmunkát végeznünk, ezt Keszthelyi Sándor és Ragner Márta már megtették. Keszthelyi Sándor már 98-ban kiadta a magyarországi napóráknak az összegyűjtött jegyzékét, oda is tettem a webcímet, hogy ez hol érhető el nyilvánosan. Ez 9 zalai napóráról tud, Borsván, Keszthelyen, Nagykanizsán, Salonvárott, Zalaegerszegen és Zalaszánton. Én a Zalaegerszeginek a képét mellékeltem ide, ez a most Kölcsei Ferenc gimnáziumnak hívott intézmény udvaránál, amikor állították a napórát, akkor még Ságvári Endrének hívták. Salonvárott a templomnak a falán van, ezt is én személyesen ismerem, és akik ott voltak a 2000-es nyári táborunkban, illetve a 2001-esben talán szintén ismerik. És Keszthelyen pedig Ponori Török Aurél tervezte, és a Festetics kastélynak az a kertjében áll. A Borsvait és a Nagykanizsait nem tudom, nem ismerem. A másik ilyen, ami csillagászati tudást feltételez, az a középkori templomoknak a keletelése, ahol ugye a keleti irány többé-kevésbé pontosan meg kellett határozni. A Magyarország középkori keletelt templomait Keszthelyi Sándor és Ragner Márta nagyon hosszú gyűjtőmunkával összegyűjtötték egész Magyarországra vonatkozóan. Ez a sok éves felmérés 2012-ben az Országépítő című folyóiratnak a mellékleteként jelent meg. Ezt az Egyesületünk megvásárolta, kölcsönözhető, nem tudom, hogy most elhoztuk-e, azt hiszem, hogy nem. De a lényeg az, hogy a zalai részt, azt Keszthelyi Sándor megjelentette a Vegában is, ez egy 2012-es évfolyamnak valamelyik számában. 70 zalai keletelt templomunk van. Esetleg érdemes, hogyha valaki éppen honismereti túrát szervez, ezeket a templomokat útban ejteni, mindegyik nagyon érdekes. Sok közöttük az Árpád-kori, tehát mindenképpen tényleg a történelmi tudásunkat, a honismeretünket fejleszti, ezeknek a templomoknak a megismerése, és ezek közül hát zalaiakat érdemes mindenképp útba ejteni. Lefényképezni, és esetleg nekem elküldeni a képüket. Tehát ez egy jó kiindulási alap lehet, szerintem egy ilyen gyűjtés létrehozásához.
Na aztán elgondolkodtam azon, hogy mi lehet még természettudományos emlék, vagy legalábbis a természettudományokhoz kötődő dolog. Találtam például gravitációs alappontokat. Fogalmam sincs, mik ezek, bevallom. És nem is tudtam megtudni. Tehát van egy sejtésem, én azt gyanítom, ezek általában az ELTE geofizikai tanszékének a tulajdonában működnek, van is mellette egy tábla, hogy az ötvös ingát, vagy egy utódát lehelyeznek erre a mérési pontra, és gondolom, hogy folyamatosan bizonyos időközönként mérik a gravitációs potenciált ezeken a pontokon, és azt vettem észre, hogy előszeretettel helyezik templomkertekbe. Tehát például a csatári templom előtt van egy ilyen pont, és hát Kercaszomor előtt is, bár az már Vas megye, szintén található egy gravitációs alappont. Hogyha valaki tudja majd, hogy mi az a gravitációs alappont, ennél precízebben szívesen veszem szintén az információt. A következő, ami szintén tárgyiasult emlék, fényképezhető és lehet róla tudni, ezek az iskolák. Na most az iskolák úgy jönnek szóba, mint tudósoknak a nevelőintézményei, vagy ahol valakik tanárként tanítottak, jelentős személyiségek. Itt egy-kettőt összegyűjtöttem, nyilván ez teljes körűen nem lehet. Az egyik ilyen Öveges József általános iskola Andrássydán, ahol maga az iskola van Övegesről elnevezve, és hát Öveges emléktábla is található az intézményen belül, oda is írtam, hogy 84 júniusában milyen emléktáblát tettek, milyen szövegű emléktáblát tettek az iskolán belülre. Iskolák pedig, ahonnan tudósok származtak, ilyen hát evidens az Rényi Miklós gimnázium, és megemlítettem még itt a piarista gimnáziumot Nagykanizsán, hogy a nemrég elhunyt Ponori Török Aurél is említésre kerüljön ebbe az előadásban. Másodszor immár. Igen, ott kapott érettségit, és a Zsolt talán meg is írta a listánkra, hogy szerintem hogy a Nagykanizsai Televízió készített is vele interjút, amikor nálatok látogatott, és ez talán a honlapotokon el is van helyezve egy link erre az interjúra. Ha jól emlékszem, nem biztos. Ezt neved most pedig. Ponori Török Aurél Palusznak van szó. Második világháború előtt szerintem Palusznak az alapja ezt a de nem vagyok biztos, hogy megjelent pontot. Nem biztos, nagyon határ. Felsőörs mellett van, és Felsőörs már Veszprém megye. Meg kell nézni a régi. Na most nekem annak idején azt mondta, hogy azért került oda, mert az édesapja fiatal korában meghalt. Lehet, hogy az interjúból kiderül egyébként, nem emlékszem már rá. Nekünk mondta, valóban így volt az édesapja. Meg Öveges sírja is itt van az egész. Még el fog hangozni. Akkor folytatom. Lehetnek műalkotások is, természettudományos emlékek. Én egy ilyet találtam, nem, lesz még egy majd, de egyet emelnék ki. Ez egy nagyon érdekes műalkotás szerintem, a keleti hosszúság 17. fokának szobra Nagykanizsán. Ezt úgy tudom, hogy többször áthelyezték, de A hosszúságot is. én úgy három áthelyezését sikerült azonosítanom, de úgy tudom, még mindig a 17-en van. Tehát, hogy arra azért ügyeltek, hogy ott maradjon. Aztán persze vannak a tudós személyiségek, akik szóba jöhetnek, mint természettudományos emlékek. Na most itt jó kérdés, hogy egy személyiség mitől lesz Zala megyéhez kötődő emlék, akit mi felmutathatunk, mint büszkeséget, azért, mert itt született, itt halt, meg itt működött. Erre hoztam néhány példát. A csillagászok közül kettőt, elsőként Izsák Imrét, akinek emléktáblája van, iskola van elnevezve róla az Zalaegerszegen, alapítványok, stb. Sorolhatnánk. Ami tárgyasult emlék, ebből maga az iskola, illetve az emléktábla, a Kosztolányi út 35-nek az oldalán. De hát a Berzsenyi út 8-at is érdemes lehet lefényképezni, ami már többször igazoltan anyakönyvileg a születésű helye. Igen. És idén lesz egyébként, itt az emlékezéssel kapcsolatban érdemes megjegyezni, hogy április 21-én lesz idén halálának 50. évfordulója. Na most egy olyan csillagász, aki ugye a semmiből jött, tehát nem a semmiből, ez egy kicsit túlzás, de az ismeretlenségből betört mondhatni a köztudatba, és aztán hol jobban, hol kevésbé emlékszünk rá. Én most megragadom az alkalmat, hogy itt elhangozzon, hogy
idén van Izsák Imre halálának az 50. évfordulója. Nagyon érdekes lesz figyelni szerintem, hogy lesz-e mondjuk az emléktábla koszorúzáson Zalaegerszegen bármi országos megemlékezés róla. 89-ben a születéséről volt, tehát amint lehetett, az ELTE Ötvös Lóránt Fizikai Társulat és az MTA CKI szervezett egy emlékülést erre. Lehet nézni majd az emlékezetnek a működését, hogy vajon most erre bármiféle konferencia adódik-e. És nem kaptunk. Célzás értékű a megjegyzésem, igen. A másik, akit megemlítenék, az az alacsányi születésű Sztrókai Kálmán, aki nagyon sok ismeretterjesztő könyvnek, hát nem nagyon soknak, de egynek, kettőnek volt a szerzője. De egyébként egy ásványtankutató volt, de a meteoritokkal nagyon sokat foglalkozott. Na most itt a probléma, amit megemlítenék, hogy például ugye Izsáknak tudjuk, hogy hol volt a születési helye és hol nevelkedett. Sztrókainál ez nem azonosított. Nem tudom én konkrétan, hogy hol született. Ez már sajnos mélyebb kutatást igényel, de nem olyan vészeset, mert szerencsére elég régen született ahhoz, hogyha valaki bemegy a Zala megyei levéltárba, akkor az anyakönyvek alapján meg tudja nézni, hogy mi volt az ő születési háza. Az már más kérdés, hogy az a ház áll-e még, pontosan az a cím egyezik-e azzal a címmel, ami az anyakönyvben foglalt, és az az épület, az most is még az az épülete, amit az anyakönyv takar. Ezek persze már nehezebb kérdések, hogyha fel akarjuk teríteni egy-egy tudósnak a születési házát. Azt azért el lehet mondani, hogy az 50-es évek közepéig az anyakönyvek bejegyzik, hogy valaki hol született, és ez általában egy valós lakcím, tehát akkor még nem kórházban születtek az emberek. És túlélték ezt a folyamatot. Azt hiszem, Péter, te is még háznál születtél, te már nem. Csak Szutor Péter említette akkor, hogy ő még igen. Aztán fizikusok közül, ugye itt van Öveges József, akit kiemelnék. Tehát egyrészt, amit Géza mondott, hogy a sírja az egerszegi köztemetőben van, és a születési helye viszont Páka. Nála a szülőházánál jártunk is, amikor Pákán volt a csillagászati tábor, és hát ez meg is örökítődött egy fényképpel. És hát nála a szülőházánál is helyeztek egy emléktáblát. Aztán Nagykanizsa Jeles-szülötte Zemplén Győző, akinek a szülőházán szintén áll egy emléktábla. Ő fizikus volt, MT tag, a relativitás elmélete, radioaktivitással foglalkozott. Általános iskola is van róla Kanizsán elnevezve, tanulmányi verseny névadója, és egy tárgyasult emlék Szabolcs Péter alkotása, a Rozgonyi út 23 alatt Zemplén Győzőnek van egy szobra is. Utca is el van nevezve. Hát itt Zemplén Győző kapcsán tehát azt is meg lehet említeni, hogy az is egy természettudományos emlék lehet, ha valakiről utca van elnevezve. Mizser Attila például szervezett Pesten olyan túrát, ahol többek között elmentek olyan utcákba, amelyeknek van csillagászati vonatkozása. Na, itt például egy vitatott, amit én említettem, hogy kit tekinthetünk zalai vonatkozásonak, Kunc Adolf, aki a Gotthárd Jenőnek volt a tanára, Fukuinga kísérletet végzett a szombathelyi Premontrei gimnáziumban, Premontrei szerzetes volt, de Hegyhátsálon született, és Zala megyében igazán nem sok mindent csinált, csak éppen sokáig Türjén élt, és aztán Keszthelyen hunyt el. Jó kérdés, hogy egy ilyen gyűjteményben például ő helyet kaphat-e. Ha jól tudom, a Kunszadok nem akármilyen Fukuinga kísérletet végzett, hanem a másodikat. Tehát rögtön a Fukuinga. Igen, én is úgy tudom. Aztán persze fel lehet vetni olyan kategóriát is, hogy valaki nem zalai, de van itt nyoma. Most például belebotlottam Jedlikányos utcában Zalaegerszegen, de például hát a bolyaiaknak igazából semmi közük Zala megyéhez, legalábbis amennyire én tudom, de ennek ellenére a Nagykanizsán van Bolyai János általános iskola, sőt még egy bolyai emlékfalat is avattak ebben az iskolában, sőt utca is őrzi még Bolyai Jánosnak a nevét. És itt persze az a kérdés is felmerül, hogy a természettudományok meddig terjednek, a matematika vajon az-e, vagy sem. Persze nem az, de a közvélemény mégis a természettudományok körébe sorolja, ezért talán a matematikusokra is ki lehet terjeszteni egy ilyen fajta gyűjtést. És hogy aztán hozzak a határterületekre egy rossz példát is, de előtte magát egy mintaadó példát. Ez Hargita Istvánnak jelent meg idén egy könyve. Hargita István egy kémikus, akadémikus, aki előszeretettel foglalkozik is jól
tudománytörténettel. Ő Budapestnek az értékeit gyűjtötte össze. Nagyjából hasonló elvek mentén, mint amit én most felsoroltam, 700 fényképet gyűjtött össze egy könyvében, amely angolul jelent meg az Oxford University Pressnél, tehát neves kiadónál. Nagyon sok műalkotás szerepel ebben egyébként, nagyon sok szobor, ami nálunk azért annyira most nem volt, hát mondjuk Nagykanizsáról ugye 2 is tudtam említeni, de ebben ő például hoz egy szerintem borzasztóan rossz példát, mások szerint is úgy konzultáltam erről, ez pedig egy Illés Béla nevű szerzőnek a sírja, amit ő ebbe a könyvbe elhelyezett, csak azért, mert a síremlék egy dodekaéder. Na most Illés Bélának a természettudományokhoz nincs köze, ő egy író volt, nagyon rossz író, és egy borzasztó erkölcstelen kommunista ember. Tehát itt az összefüggés, tehát az, hogy valaki kommunista nem feltétlenül erkölcstelen, de őről el lehet mondani, hogy rosszabb, mint Rákosi. Tehát Rákosi mondjuk sok rosszabbat tett, mint Illés Béla, mert ő pozícióban volt, de Illés Bélának a személyisége és a mondatai, amiket leírt, arra utalnak, hogy ha pozíciót kapod volna, sokkal több kárt tudod volna okozni. Na most én például tehát itt húznám meg valahol a határt, hogy attól, hogy valami úgy néz ki, mintha közel lenne a természettudományoknak, az egy ilyen gyűjtésbe már nem férhet bele. Hát itt végezném a mondandómat. Még egy valami eszembe jutott csak az előző előadáshoz kötődve, hogy például a népi emlékeknél szóba jöhetnek természettudományos emlékek, úgyhogy a legkisebbnek, hogy adjak egy feladatot, lehetne a Vegába írni a göcsei csillagnevekről egy cikket, ehhez az irodalom Gönczy Ferencnek, a Göcsei és Hetés vidékének leírása. A címet nem biztos, hogy pontosan mondtam, lehet, hogy Göcsei és Hetés vidékének néprajzi leírása, de digitalizálták, fönn van, elérhető a neten. Gönczy Ferenc egy nagyon pozitivista tudós volt, tehát ő például a Torockairól ez nem mondható el, akit szintén idéztél, ő azért költött egyet mást a dolgaihoz, de Gönczy csak azt írta le, amit látott és hallott konkrétan. Tehát egy eléggé becsületesen dolgozó ember volt. Tehát ennek a könyvnek az alapján, és Ipoi meg Kandrakabosnak a könyvei alapján szerintem érdemes lenne rögtön egy Vega cikket írni a göcsei csillagnevekről, amik megőrződtek ebből. Itt egy javaslatom lenne, alig, hanem lehetne használni Kovács Lászlónak, dr. Kovács a Szombathelyi, igen. Volt tanár, igen. és Szombathelyen a főiskolán volt tanszékvezető is, és ő rengeteg ilyen fizikával kapcsolatos emléket írt, azt hiszem könyvbe is megjelent. Igen. Volt egy csomó OTKA pályázata, és nagyon sok könyvet kiadott. És hát sikerült kiadnia meg cikkeket, és valóban, igen. Még valaki? Nekem, most akkor elmondom neked, mert ezt ettől az előadástól függetlenül javasoltam Jan Péternek, vagy Zorának, nem is tudom kinek, héten. Hegyei díjat nézegettem, az utolsó. Már nem ez több nálam. Jó utolsó benyomásom nagyjából, hogy jó utolsó fényképen. Hegyei János 1834-ben először írta le Magyarországon az állatörvényt. 1842-ben a régi vármegye házáról és vártegyházból az udvaráról megfigyelt az akkor látható volt napfogyatkozás, teljes napfogyatkozás. 2 távcsövet be is mutatta, mind a 2 előtt a szűrő az formazott üveg volt, amiért majdnem megverték. De annak idején senki nem sérült meg. És nekem az jutott eszembe, hogy a kéne tenni egy feladat, hogy minden nézték a napfogyatkozást 1842-ben. És hát magának az erről szóló publikációnak a beszerzése például a szellemi emlékek közé sorolható és elhelyezhető lenne. Hát valahol a Barta Lajos ezt valahol leírta, hogy pontosan mik az adatok. Az elérhető. De egyébként én még hiányoltam valamit ebből az előadásban, még pedig az alai vonatkozású kisbolygó elnevezéseket. Az övegesről van. Le lehetne az automata csillagvizsgálóból fényképezni őket. Igen. Addig csak egyem azt én neveztem el, vagy a panori kisbolygónak szintén van áttételes vonatkozás. Hát nincs más. Még egyet. Igen, a Géza bácsi előbb van.
Annak idején Vázakerekjén volt egy nagyon aktív csillagászati szakkör, ott az olajosoknál. Én ismertem Pesten Megyes Béla nevű fizikust, annak idején ott dolgozott, és Kunin járt náluk, tehát az is ott be lehetne venni. A Bázakeretjei szakkörről egyébként Rezsabek Sándor elég sok mindent összegyűjtött, fényképeket, ezt-azt van róla. Két háború között már a Stella Csillagászat Egyesület létezett, és annak az alapító tagjának a névsorát a Dagában leközölte még valamikor a 90-es években. És azt kell mondani, hogy relatíve nagyon-nagyon sok zalai tagja volt a Stellának, amint ugye Korti volt a fővédnöke, meg ki volt az utolsó Habsburg herceg, az volt a másik védnöke. Egy jó, anyagilag jól ellátott egyesület volt. Ott vannak az egyesek. Valami. Igen. Bajba vagyunk Zala megyével. Mi bajod van velük? Komoly bajom van vele. Meddig tart? Jó kérdés. Alsóőrs. Tovább? Alsó. Igen. És lefelé Légrádig, vagy nem Lendve. Tehát tulajdonképpen most ez erre az Zala megyére vonatkozik, amit most ismerünk. Hát én azt mondom, hogy kerülni kell az anakronizmus, tehát 1950. január 1-ig. Az egész. Vagy Hát kivéve a déli... 4-ig az egész. Igen. Utána 50-ig, amíg a Rákosék át nem rendezték a magyar tarakotat. Csökkentett, aztán még kisebb. Mert nekem családi emlékem van Balatonfüredről, ami szerint ott komoly távcsövekkel figyelték az eget, a nyári időszakban főleg, de nem csak azt, hanem a szomszédokat, hogy bablevest főztek, és meg tudták mondani, szóval. Tehát volt ennek egy ilyen társadalmi vonzáska, és ha az is Zala megye volt, hát akkor ez a gondolom az Zala megyével. A másik pedig... Nem, ezzel más gondod lesz. Ezt neked meg kell írnod a legalább egy kis tudósításként, hogy nyoma maradjon, és később ezt használod forrásként. De most egyáltalán a másik, ami a Georgikon szerepével kapcsolatos, mi ugyan... Igen, ezen én is elgondolkoztam, és... Ugyan a Földdel foglalkozunk, aminek nagyon sok köze van az éghez is, de a teodolittal néha nem resteltünk olyat nézni, ami fönn volt található, meg alányukat természetesen. Tehát igen komoly műszaki oktatás volt a régi Georgikonban, erre szeretném felhívni a figyelmet. És tulajdonképpen Magyarország második vagy harmadik legrégebbi egyeteme. És még egy Komoly intézmény. apróságra, hogy ugye ha Keszthelyről valaki jön, akkor csak a Festeticseket említi. A Festeticsek hajót építettek, ha nem is űrhajót. Tehát tulajdonképpen a olasz mestereket hozottak ide, és a közlekedésnek ezt a formáját, és én nem vagyok benne biztos, hogy azon a hajón nem volt-e szextáns, és a többi. Tehát nehéz a határokat amiket szintén érdekes lenne megnézni. És hát ott van persze Schwarz Dávid. Keszthelyről nyilván tud. Igen. Várjál, lehet, hogy Ákos reagálni. Csak én is elgondolkoztam egyrészt a Georgikonon, hogy említsem a másrészt pedig Schwarz Dávidot. Azért hagytam ki ebben az első körben, mert talán azok már inkább az alkalmazott tudománynak a körei, egy léghajót építeni, vagy pedig a Földdel foglalkozni, de pont ez világít rá arra, hogy ahol az ember nem is sejteni, hogy természettudomány lehet, bizony lehet. Igen. Csak annyi érdekességként, hogy a keleti templomokról beszéltél. Amikor csinálták az autópályát, akkor meghívattam magunkat a régészekhez, mert kiderült, hogy találtak egy körállokrendszert, onnan kapcsoljuk össze a történetet. Hát ők nem tudták pontosan mire vélni, hogy mi hogyan, mi meg úgy szerettük volna megnézni. És az egy tökéletes észak-dél-kelet-nyugati tájolású, valószínűsíthetőleg egy ilyen
hát olyan körállott rendszer volt, amik közepén a régészeti feltárások alapján, tehát egy ilyen gerendából kialakított kör, mint egy ilyen templom, tehát akár szakrális hely is lehetett. Ott a keleti kapu, ez egy 7000 éves építmény, Közép-Európa legnagyobb körálló rendszerét megy át most ugye az M7-es gyakorlatilag, és hát ugye ezt ledokumentálták, lefényképezték és hát húztak rá egy aszfaltot. De ugye ez egy teljesen egy agyagból készített kivált szerkezet, és ami érdekes ott is, hogy a keleti kaput egy kosfejjel, egy áldozati kosfejjel tisztelték meg, tehát hogy ez mennyire fontos volt meg a mai napig, tehát hogy fönnmaradt. Tehát hogy már ilyen régi a kultúra, és csak érdekességképpen a Google térképen megnéztük, hogy mennyire csillagászati vonatkozása, hogy tudtuk mi ezt. Ugye a kanizsai csillagvizsgáló és a becsei csillagvizsgáló között van pont félúton. Hát azt hittem, hogy egy közép-európai Stonehenge lesz aminek egy van esélye. Amit sokan nem tudtak, meg én sem tudtam, mert Stonehenge-ről mindenki tudja ezt a kő tömböket, de a körül szintén van egy árokrendszer, egy kiterjedt árokrendszer, már ugyanilyet találtak, hát kövek nélkül természetesen. És ami még érdekesség volt, és azt mondta a régész hölgy, hogy egyedülálló Közép-Európában, hogy közvetlen mellette találtak még egyet, tehát ilyet még soha nem találtak. Tehát olyan, hogy egymás mellett 2 körálló rendszer húzódik, és valószínűleg egy építésű, ilyet még egyetlen egy feltárás során is került nekik, hát sajnos most már csak dokumentációk maradtak meg ebből. Csak mondom, érdekességképp az a keleti templom, tehát hogy már ennyire régi. Igen, tehát Keszthelyi Sándor gyűjtése keresztény templomokra vonatkozik, igen, tehát vannak korábbiak, jogos.